Hát nem erre számítottam. De hol lehet a kulcs? A megszokott helyen. Gyerünk! Slőn internet kapcsolat. Drága unokám, úgy örülök, hogy látlak. Én is örülök. Éhes vagy? Farkaséhes. Sütöttem süteményt, megyek és hozok neked, jó? Oké, addig kipakolok. Itt is vagyok. Bocsi, mama, el kell mennem egy időre, a Krisztivel fog találkozni, és sütit mindenféleképpen meg fogunk kóstolni. Megkérhetlek arra, hogy beteszed az asztalra. Köszi. Vigyázz magadra! Mikor is lesz a híradó? 6:30. Jaj, láttad a tegnapi híradót? Azt a férfit, aki Budapesten kirabolt egy boltot, ugyanolyan volt, mint Mário, a Szerelmek és Sorsok egyik epizódjában. Tényleg? Ugyanolyan elborult agyul volt, mint ő. Erről jut eszembe, jövő héten milyen idő lesz? Mintha jó időt mondtak volna. Szia Marika, hogy vagy? Szia Erzsike Ilonka, köszönöm szépen, jól vagyok. Pláne, hogy most megismerkedtem az internettel. Internet? Tudjátok, nem is értem, hogy nem jutott el hozzánk eddig ez a csodatalálmány. Az internetnek köszönhetően nem is kell a híradót megvárni, előtte minden hírről értesülhetünk jóval hamarabb, és még az időjárásról is. Egy hónap múlva menni akarunk valahova, akkor tudjuk, hogy milyen idő lesz, és ez egy nagyszerű dolog. És nem utolsó sorban a Szerelmek és Sorsok sorozat is megtekinthető bármikor. Na mit szóltok hozzá? Van kedvetek felfedezni egy új világot?
Jöttem. Mama. A szívem a net, az eszem az enter. Lájkollak ezerrel, a szívem a net, az eszem az enter. Lájkollak ezerrel, a szívem a net, az eszem az enter. Lájkollak ezerrel, a szívem a net, én nyomom az enter. Lesz hol csak műhold, ami jeleket sző az éteren, meg nem hallom a hangodat a fejemben, csak egy hang van nekem. Recseg, ha már nem is lesz zöld a fű se, sorsokat installál a gép.